Sziasztok, Barbi vagyok. Köszönöm, hogy velem jogáztok. Ebben a videóban egy olyan jógaórát láthattok, melynek gyakorlatai a gerinc egészségének megőrzését szolgálják. Fogunk végezni a hátsó vonalra ható erősítő, illetve nyújtó ászanákat is, valamint gerinccsavarásokat. A gerinc azonban sok esetben kompenzál, ezért erősítjük majd a combizmot, farizmot is, valamint nyitjuk a mellkast, a vállövet, mert sok esetben az előreesett, beesett vállak, a hanyagtartás okozzák a púposodást, a fájdalmat. Kezdjük az órát ráhangolódással. Gyertek a szőnyegre, gyémánt pózba. Hát egyenes, vállak lazák. Jobb kezünk hüvelykujját, kisujját szétnyitjuk, kisujj kerül a köldökhöz, és ahová a hüvelykujj odaér, ott a szívcsakra. Bal kézből kört formálunk, és a jobb kéz kézujjait elkezdjük hozzáreszelni. Le is hunyhatod a szemedet, figyelj befelé, figyelj a légzésedre. Kapcsold ki a külvilági gondolatokat, ne gondolj a múltra, sem a jövőre, csak a jelen pillanatra figyelj. Figyeld meg, hogy érzed magadat, szomorú vagy-e vagy vidám, és képzeld el, hogy mosolyog az összes belső szerved, a szíved, és ezt a belső mosolyt áraszt kifelé. Nyílik a szívcsakra, melegszik a mellkas, termelődik a szeretetenergia, és vizualizálhatod, hogy a szívcsakra zöld gyógyító fénye a mellkasodtól indulva szétárad az egész testedben, és a testeden túl az aurádat is feltölti. Majd hagyd abba a körmök összereszelését, közelítsd, távolítsd a tenyereket, érezheted a bizsergést, mely a saját felerősített energiameződ. Játsz az energiával, majd dörzsöld össze a tenyereket, és harmonizáljunk. Vidd fel az energiát, arctól lefelé, az egész testedre. Majd üljünk át egy kényelmes, keresztezett lábú ülésbe, törökülésbe, fél lótuszba vagy lótuszba, és légző gyakorlatokkal fogjuk folytatni. Váltott orjukú légzést, anuloma vilomát fogunk végezni. Bal kéz tudatmudrában, a térdem pihen, hüvelykujj mutatóujj összeér, a többi ujj nyújtva, tenyér felfelé néz. A jobb kézből pedig a tisztítási kéztartást formáljuk, második, harmadik ujjunkat lezárjuk. A hüvelykujjunkkal fogjuk elzárni a jobb orjukunkat, a gyűrűs ujjunkkal pedig a bal orjukunkat. A légző gyakorlatokat mindig a bal oldalon kezdjük, ezért bal oldalon fogunk először 3-szor be és ki lélegezni. Mély belégzés, levisszük a hasba a levegőt, hosszú elnyújtott kilégzés. Figyelj arra, hogy a légzésed legyen puha, egyenletes, és a kilégzés mindig hosszabb legyen, mint a belégzés. Jobb orjukunkat zárjunk el, és a balon lélegzünk 3-szor be és ki. Most pedig a jobb orjukunkon fogunk 3-szor be és kilélegezni. Most a balon fogunk be, és a jobbon ki lélegezni 3-szor.
Most pedig a jobbon be, és a balon ki 3-szor. Majd végezzünk egy teljes kört, bal be, jobb ki, jobb be, bal ki. Majd engedd le a jobb kezedet is, és vegyél mindkét orrukon még néhány mély lélegzetet. Majd dörzsöld össze a kezeket, és harmonizáljunk ismét. Majd pedig álljunk fel a bemelegítéshez. A fejnyak bemelegítésével fogjuk kezdeni. Csípőszéles kis terpezben állunk, billentsd a medencét, hát egyenes vállak lazák, belégzés, kilégzésre döntjük a fejünket előre, belégzés vissza közép, kilégzésre jobbra döntünk, belégzés vissza közép, kilégzéssel balra döntünk, ismételjük meg, még kétszer-kétszer, minden irányba a mozdulatot, mindig középen a belégzés, és az egyes irányokban pedig a kilégzés. Figyelj arra, hogy a vállakat ne húzd fel a fülekhez. Belégzés közép, kilégzéssel balra, belégzés vissza közép, majd lentről kezdve jobbra fejkörzést indítunk. Figyelj arra, hogy hátul ne hajtsd nagyon hátra a fejedet, kíméld a nyaki csigolyákat. Mindig fent van a belégzés, lent pedig a kilégzés. 3-szor körzünk az egyik irányba, majd lent váltjuk az irányt, és 3-szor körzünk a másik irányba is. Így sem hajtjuk nagyon hátra a fejünket, kíméljük a nyakat. Fent a belégzés, lent pedig a kilégzés. Majd állítsd meg a mozdulatot, gyere vissza középre, és vállkörzéssel folytatjuk. Most jól húzd fel a vállakat a fülekhez. Majd váltsd az irányt előre is. Végezzel néhány vállkörzést, majd nyújtsd a karokat, és könyökből indíts körzést kifelé néhányat, majd pedig befelé is néhányat. Nyújtsd a karokat előre, kezek ökölbe szorítva, és a csuklót mozgassuk át kifelé, majd befelé is. Engedd le a karokat, és indítjuk a laza karlendítéseket. Minden izommunka nélkül lazán hagyd visszapattani a karokat. Mobilizáljuk, melegítjük a vállizületeket, fasciákat. Majd a mozdulat közben elől zárt, hátul pedig nyisd az ujjakat. Ezzel teljesen visszahatunk a nyaki izmokra, nyaki fasciákra. Majd nyisd a tenyered, tedd bele a hüvelykujjat, forgasd lefelé, és így folytatjuk a laza karlendítéseket. Majd pedig felle, hogy minden irányban jól átmozgassuk a vállizületet. Állj egy kicsit nagyobb terpezbe, és fordulunk oldalra, lendítsd a karokat, tekintettel nézz a karok után, törzsből is csavarodj, melegítjük a spirális fascialáncokat is. Majd sétálj helyben, gördülj a talpakon, lábujj alatti párnákat, sarokpárnákat préseld a szőnyegbe, átmasszírozzuk a talpi fascia végződéseket is. Majd lazán indíts csípőből láblendítéseket, mint ahogy a karokkal tettük, izommunka nélkül lazán, hátra is néhányat, majd pedig előre is minden irányba. Állítsd meg a mozdulatot, állj egy kicsi csípőszéles kis terpezbe, és csípőkörzéssel folytatjuk. Figyelj arra,
hogy csípőből körözz, a felső test, a váll ne mozduljon el. Majd váltsd az irányt, balra is végezzünk el néhány körzést. Majd zárd a lábakat, támaszkodj meg a térdek fölött, billentsd a medencét, és térdkörzéssel folytatjuk. Figyelj arra, hogy a lábujjak, a lábfejek ne emelkedjenek el a talajtól. Váltsd az irányt, a másik irányba is körözzünk néhányat. Majd állj egy csípőszéles kis terpezbe, keresztezd a karokat, fogd meg a térdek belső oldalát és domboríts. Lélegezd át, érezd a nyúlást a hátsó vonalban. Majd szép lassan gördülj fel csigolyáról csigolyára. Jönnek a karok, mély belégzés, pici hátrahajlás. Majd belégzésre vissza közép, kilégzéssel jobbra döntünk. Belégzés vissza közép, kilégzéssel balra dönt. Belégzés vissza közép, és engedd le a kezeket imatartásba. Álló egyensúlyi ászanával kezdjük, egy fapózzal, vriksászanával. Egyensúlyi ászanáknál sokat segít az, hogyha magunk előtt egy fix pontra szegezzük a tekintetünket, ez segít a stabilitást, az egyensúlyt megtartani. Az ászanákat mindig a jobb oldalon kezdjük, így a jobb lábunkat fogjuk majd felemelni. A bal lábra helyezzük a testsúlyt, lábujj alatti párnákat, sarokpárnát préseljük a szőnyegbe. A jobb lábunkat pedig tehetjük a bokához, alsó lábszárhoz, a térdvonalába, de figyelj arra, hogy a térdkalácsra ne terhelj rá. Hozhatod a belső combokhoz, vagy haladó verzióban egy ilyen fél lótusz lábtartást is kivitelezhetsz. Válaszd ki a neked megfelelő pozíciót, helyezd oda a lábad, tekintetet szegezd a fix pontodra, a dristire, billentsd a medencét, a térddel a csípő vonalában kifelé törekszünk. Belégzésre emeljük a karokat, kilégzésre vissza. Belégzésre ismét jönnek fel a karok, kilégzésre vissza. Belégzés, jönnek fel a karok, majd meg fogjuk így tartani a pózt 3 mély lélegzetig. Figyelj a mély hasi légzésre, újhegyig nyújtózunk, vállakat lazán leengedjük a fülektől. Hosszú a gerinc, billentjük a medencét, térddel a csípővonalában kifelé törekszünk. Majd a harmadik kilégzéssel engedd le a karokat, tedd le a lábad, és a másik oldalra is elvégezzük az ászanát. Jobb lábon a testsúly, lábujj alatti párnák, sarokpárnák a szőnyegbe préselve, a bal lábat pedig felemeljük ugyanoda, ahová az előbb a jobb lábunkat helyeztük. Találd meg az egyensúlyod, találd meg a fix pontodat, billentsd a medencét, hosszú a gerinc, fejtetővel felfelé törekszünk, és belégzésre jönnek a karok. Kilégzésre vissza. Belégzésre fel, kilégzésre vissza. Majd belégzésre ismét fel, és ezen az oldalon is megtartjuk a pózt 3 mély lélegzetig. Mély hasi légzésre figyelünk, aktívak a kórizmok is. Vállak lazán leengedve a fülektől, karok nyújtva, ujjak hegyéig nyújtózunk. A térddel kifelé törekszünk, billentjük a medencét, majd a harmadik kilégzéssel leengedjük a karokat, és bontjuk a pózt. A következő ászanánk szintén egy egyensúlyi ászana lesz, egy harcos 3-as, virabhadrászana 3-as, egy mérlegállás, ez szintén nagyon jól erősíti a hátsó vonalat. Bal lábra helyezzük a testsúlyunkat, tádászanában állunk a szőnyegen, kezeket hozhatjuk imatartásba. Bal lábon a testsúly, a jobb lábunkat fogjuk emelni, illetve törzsel fogunk előrefelé dőlni. Lábfejet a jobb lábunkon visszapipáljuk, a sarkunkkal hátrafelé törekszünk, ez segít abban, hogy aktívan tartsa a hátsó vonalat, és ezáltal a csípő ne forduljon ki.
Dőlünk előre, hozzuk fel hátul, nyújtva a jobb lábunkat. Tekintetünk a szőnyegen, a nyak, a fej, a gerinc természetes folytatása. Kezeket nyújthatjuk oldalsó középtartásba, illetve hozhatjuk előre is, a fülek mellé nyújtva. Vállakat engedjük le a fülektől, ujjak hegyéig nyújtózunk. Majd a harmadik kilégzéssel hozd vissza a kezeket imatartásba, és bontsuk a pózt, gyere vissza Tádászanába. Elvégezzük az ászanát a másik oldalon is. Jobb lábunkra helyezzük a testsúlyunkat, kezek ismét imatartásban, és a bal lábunkat fogjuk emelni. Dőlünk előre, sarkunkat toljuk hátra, lábfej visszapipálva, aktív a hátsó vonal, csípő nem fordul ki, tekintet a szőnyegem. És innen nyújtjuk a karokat oldalsó középtartásba, vagy pedig nyújtózhatunk előre. Vállak leengedve a fülektől, tenyerek egymás felé néznek, ujjak hegyéig nyújtózunk. A harmadik kilégzéssel hozd vissza a kezeket imatartásba, és bontsuk a pózt, harmonizáljunk egyet. Álló ászanákkal folytatjuk, széktartással. Zárd a lábakat, vagy esetleg egy csípőszéles kis terpezbe állj, akkor jobban meg tudod tartani a stabilitásodat. Belégzésre jönnek fel a karok, kilégzésre pedig ülünk a székre. Billentsd a medencét, ne legyen homorítás az alsó háti szakaszban. Figyelj arra, hogy ha letekintesz a szőnyegre, akkor lásd a lábujjaidat. Vállakat engedd le a fülektől, karok nyújtva, ujjak hegyéig nyújtózunk. 3 mély lélegzetig tartjuk a pózt. Majd a harmadik kilégzéssel hozd a kezeket imatartásba, és fordulunk oldalra. Bal könnyék a jobb tért külső oldalán, kezek imatartásban, alkar az alkar folytatása, tekintet a jobb váll felett hátra néz. Tartjuk a pózt 3 mély lélegzetig. Majd gyere vissza a harmadik kilégzéssel középre, belégzés és kilégzéssel fordulunk balra. Jobb könyök a bal tért külső oldalán, tekintet a bal váll felett felfelé néz. 3 mély lélegzetig tartjuk a pózt. Majd a harmadik kilégzéssel gyere vissza középre, nyújtsd a karokat, és a kilégzéssel állj fel ismét Tádászanába. 3 tartással, trikonászanával fogjuk folytatni. Kiinduló helyzetünk, egy nagy terpesz. Figyelj arra, hogy akkora legyen a terpeszed, hogyha oldalsó középtartásban nyújtod a karokat, akkor a lábfejek a tenyerek alá kerüljenek. Billentsd a medencét, lapockákat távolítjuk, fejtetővel felfelé törekszünk, az állat visszahúzzuk. Jobb oldalra kezdjük az ászanát. Belégzés, jobb lábat kifordítjuk 90 fokba, belégzés, majd a kilégzéssel elkezdünk dőlni oldalra. Amikor már nem tudunk tovább oldalra dőlni, onnan indulunk el lefelé. Karok nyújtva, lábak nyújtva, a felül lévő vállunkkal, a bal vállunkkal hátrafelé, a csípővel pedig előre felé törekszünk, hogy megtartsuk a pózt a törzs vonalában. Képzeld azt, minthogy a 2 üveglap közé lennél préselve. A tekintet nézhet felfelé,
de hogyha esetleg szédülést tapasztalsz, vagy nyaki csigolya problémáid vannak, akkor nézhetsz előre is, vagy lefelé. 5 mély lélegzetig tartjuk a pózt. Majd az 5. kilégzéssel gyere vissza középre, zárjuk a jobb lábat, és nyitjuk a balt. Belégzés, kilégzésre dőlünk balra, és amikor már nem tudunk tovább dőlni, onnan indulunk el lefelé, jobb vállat hátra forgatjuk, a csípőt pedig előre. Megtartjuk a pózt a törzs vonalában. Karok, lábak nyújtva, ujjhegyekig nyújtózunk. Figyelünk a mély hasi légzésre. Engedd le a bort a kosarad. Majd az 5. kilégzéssel gyere vissza középre, a kiinduló helyzetbe. Leengedheted egy kicsit a karokat, harcos 1-es pózzal, Virabhadraszana 1-essel fogjuk folytatni. Vegyük fel ismét a kiinduló helyzetünket, belégzés, kilégzésre jobb lábat 90 fokba kifordítjuk, és a balt is behozzuk 45 fokba. Belégzés, majd kilégzéssel fordulunk jobbra. Jobb térd a jobb boka fölött, bal láb külső talpéle a szőnyegbe préselve, ezáltal aktívan tartjuk a hátsó vonalat a külső talpélektől az ujjhegyekig. Tekintet előre néz, fejtetővel felfelé törekszünk, állat visszahúzzuk. Vállat leengedjük a fülektől, billentjük a medencét, hogy ne legyen homorítás az alsó háti szakaszban. Majd a következő kilégzéssel leengedjük a kezeket, hozd csípőre a kezeket, és comb- és farizomerősítő gyakorlatot fogunk végezni ebből a pózból. Hozd a bal lábad lábújhegyre, belégzésre nyújtsd a térdeket, majd kilégzésre hajlítsd őket. Belégzésre nyújtjuk, kilégzésre hajlítjuk. Végezz el ebből összesen 10 saját légzésed tempójában. Még 4, 3, 2, és az utolsó. Gyere vissza a kiinduló helyzetbe, és elvégezzük a gyakorlatot a bal oldalra is. Bal láb 90 fokban kifordít, a jobb lábat behozzuk 45 fokba. Belégzés, kilégzéssel fordulunk balra. Jobb láb külső talpéle a szőnyegbe préselve. Aktív a hátsó vonal, billantjuk a medencét. Bal térd a bal boka fölött. Vállak leengedve a fülektől, ujjhegyekig nyújtózunk. Tekintet előre néz, mély hasi légzést végzünk. Majd a következő kilégzéssel engedd le a karokat, hozd őket csípőre, emeld lábújhegyre a jobb lábadat, belégzésre nyújtjuk a lábakat, majd kilégzésre hajlítjuk a térdeket, belégzés vissza, kilégzésre hajlít, ismét 10 végezzel ezen az oldalon is, saját légzésed tempójában. Három, 2, és az utolsó. Gyere vissza középre, kicsit engedd le a karokat, és a deréklazító gyakorlat sorral fogjuk folytatni. Belégzésre emeljük a karokat, fogd meg az ellentétes könyöködet, és a kilégzéssel egyenes háttal, egyenes derékkal dőlj előre, hintázz előre hátra, laza a derék, felső test, a felnyak lazán lóg. Majd oldalra, jobbra-balra folytatjuk a hintázást, majd pedig írj le fekvő 8-asokat a könyökökkel az egyik irányba, illetve a másik irányba is.
Malomgyakorlattal folytatjuk. Hozd a jobb kezedet a bal bokához, bal kéz fellendül, belégzés közép, kilégzésre a másik oldalra, bal kéz a jobb bokához, jobb kéz fellendül. Folytasd a gyakorlatot, mindig középen a belégzés, és az egyes irányokban a kilégzés. Lehet ez lassabb, lehet ez dinamikusabb. Majd állítsd meg a gyakorlatot, helyezd le a tenyereket a szőnyegre, fordítsd kifelé a kéztöveket, az ujjak hátrafelé néznek, és így sétálj el a kézfejekkel a lábak vonalán túl, és így húzd be magadat a lábak közé. Lélegezz mélyeket, érezd a hátsó vonalban a nyúlást, a nyak, a fej továbbra is laza. Majd sétálj vissza a tenyerekkel, bal kezedet tedd le magad előtt középre a szőnyegre, és a jobb kézzel nyújtózz. Figyelj arra, hogy a csípő ne forduljon ki, csak a felső testből végezd a csavarodást. Tekintet nézhet felfelé, oldalra vagy lefelé is. Új hegyekig nyújtózz. Majd a következő kilégzéssel engedd le a jobb kezed, jobb tenyér a földön, bal kézzel nyújtózunk. Majd a következő kilégzéssel engedd le a bal tenyeredet is, zárd a lábakat, és malászanával jövünk le a talajra. Könyökök a térd belső oldalán, kezek imatartásban, az alkar folytatása, hát egyenes, vállak lazák, és így lélegzünk. Kicsit hintázhatsz is a pózban, illetve bele is rugózhatsz. Majd nyitjuk jobbra, és balra. Még egyszer jobbra, és balra nyitjuk, majd gyere vissza középre, tedd le a bal tenyered, és belégzésre emeld a jobb kart, nyújtózz fel. Majd a kilégzésre engedd le a jobb karod magad mögött, és ráfonhatod a derekadra, vagy a bal kézzel hátra nyúlhatsz, és a combod köré fonhatod a karodat, tekintet pedig a jobb váll felett fent, hátra néz. Majd hozd vissza a jobb kezedet, engedd le, és a jobb tenyered helyezd magad elé a szőnyegre, bal kéz fellendül. Lélegezz mélyeket. Nyitjuk a mellkast, a csípőt. Majd kilégzéssel engedd le a bal kezed, vagy a derekad köré font, vagy pedig a combod köré, jobb kézzel, jobb karral hátra nyúlunk, és így lélegzünk. Tekintet a bal váll felett hátra néz. Majd a következő kilégzéssel engedd vissza a karodat, és helyezkedj el hosszában a szőnyegen, lefelé néző kutyához készülünk. Karok vállszélességben, lábak csípőszélességben, a láb ujjakon támaszkodunk. Kéztöveket préseljük a szőnyegbe, az alkar a szőnyeggel körülbelül 45 fokot zár be. Belégzés, majd kilégzésre toljuk fel az ülőcsontunkat, a sarkakkal pedig lefelé törekszünk. Nem az a fontos, hogy rögtön kinyújtsd a lábakat, sokkal fontosabb, hogy a hátadék egyenes maradjon. Lapockád, gerincet húzd be a hátadba, a vállakat távolítsd a fülektől, kéztöveket préseljük a szőnyegbe, sarkakkal lefelé, ülőcsontokkal pedig felfelé törekszünk. Majd kezdj el sétálni, mozgasd át a lábakat, gördülj a talpakon.
Egyik-másik sarkat préseld a szőnyegbe. Nyújtjuk a hátsó vonalat. Majd állítsd meg a mozdulatot. Tedd le a térdet, helyezkedj el. 4 kézláb térdelő támaszban. Belégzésre kezdj el homorítani. Majd a kilégzésre domborítunk csigolyáról csigolyára, az alsó gerinc szakasztól indulva. A nyak, a fej jön utoljára. Belégzésre homorítunk szintén, alulról haladva csigolyáról csigolyára. A nyak, a fej jön utoljára. Végezd a gyakorlatot saját légzésed tempójában. Mindig a kilégzéssel domborítunk, a belégzéssel pedig homorítunk. Tenyerek a vállak alatt. Belégzésre homorít, kilégzésre domborít. Majd gyere vissza középre. Nyújtsd hátra a jobb lábadat. Told hátra a sarkadat, lábfej visszapipálva. A láb a törzs vonalában nyújtózik hátra, a csípő nem fordul ki. Majd belégzésre hozd fel a bal karodat, a tenyér befelé néz, vállat engedd le a fülektől, kar nyújtva, tekintet a szőnyegen, a nyaka, fej, a gerinc természetes folytatása. Tartsd így a pózt 3 mély lélegzetig. Figyelj arra, hogy a tartóváll a jobb váll ne essen be. Majd a harmadik kilégzéssel nyújj hátra a bal karoddal, fogd meg a lábfejed, és így homoríts. Tekintet nézhet előre, 3 mély lélegzetig tartjuk így a pózt. Majd a harmadik kilégzéssel karodat nyújtsd előre, a lábbal pedig hátrafelé jól nyújtózz meg. És kilégzésre engedd le a kart, illetve a lábad. Belégzés, kilégzésre a bal lábat nyújtjuk hátra, lábfej visszapipálva, a sarkadat told hátra. A csípő ne forduljon ki, aktív a hátsó vonal, majd jön fel a jobb kar, tenyér befelé néz, vállakat engedd le a fülektől. Figyelj a mély hasi légzésre, 3 mély lélegzetig tartjuk a pózt. Aktívak a kórizmok is. Majd a harmadik kilégzéssel nyújtózz hátra, fogd meg a lábfejed, és húzd hátra, homoríts. 3 mély lélegzetig tartjuk így a pózt. Majd a harmadik kilégzéssel engedd el, nyújtózz a karoddal előre, lábaddal pedig hátrafelé, és a kilégzéssel engedd le a karod, illetve a lábad. Majd ismét nyújtózz hátra a jobb lábaddal, emeld a bal kart, belégzés, majd kilégzésre vissza. Belégzésre bal lábbal hátra nyújtózol, jobb karral előre, kilégzésre vissza. Folytasd így ezt a gyakorlatot, 4x4-szer mindkét oldalra. Ellentétes karláb nyújtózik. Még egyet-egyet mindkét oldalra. És vissza. Ülj hátra, nyújtózz meg egy aktív balászanában. Majd pedig hozd a lábfejeket a lábujjakra, támaszkodj meg, és nyújtózz hátra ismét lefelé néző kutyába. Nyújtózz jól meg, majd innen kezdj el alulról
haladva, csigolyáról csigolyára, előrefelé gördülni, és érkezz egy plank pózba, deszka pózba. Billensd a csípőt, a lapockákat húzd be a hátadba, a tekintet a szőnyegen, kórizmok aktívak. Belégzés, majd kilégzésre fordulj jobbra, jobb láb külső talpélén támaszkodj, jobb tenyéren támaszkodj, és a bal karodat emeld fel egy oldalsó plank tartásba. Told fel a csípőd, ne essen be. 3 mély lélegzetig tartjuk így a pózt, majd a harmadik kilégzésre engedd le a bal karodat, fordulj vissza deszkapózba, és innen fordulunk is tovább balra. Bal láb külső talpélén, illetve a bal tenyéren támaszkodunk, és a jobb kart emeljük. Csípővel törekedj felfelé, majd a harmadik kilégzéssel engedd le a jobb kezedet, gyere vissza deszkapózba, innen pedig ismét nyújtózz meg egy lefelé néző kutyába. Majd onnan tedd le a térdeket, és helyezkedj el a szőnyegen egy ülő pozícióban, keresztezett lábú ülésben vagy gyémántpózban, és a vállat, a nyakat fogjuk megnyújtani a következő gyakorlatsorral. Forgasd hátra a vállakat, kulcsold a kezeket a derekat mögött, és belégzésre emeld fel a nyújtott karokat hátra. Nyitjuk a mellkast, billensd a medencét, a hát egyenes maradjon, ne dőlj előre. Figyelj a mély hasi légzésre. Majd a következő kilégzéssel engedd le a karokat. Hozd a jobb kezedet a fejed bal oldalára, és billensd a fejedet jobbra, a bal kéztövet pedig told el az ellentétes irányba. A nyakad bal oldalában érezheted a nyúlást. Majd cseréld meg a kartartást, döntsd a fejed balra, jobb kéz kéztövét told el az ellentétes irányba. Nyakad jobb oldalában érezheted a nyúlást. Majd kilégzésre gyere vissza középre, bal kart hozd a törzsed előtt keresztbe, és a jobb kézzel húzd az ellentétes irányba. Majd cseréld meg a kartartást, és a jobb kezedet húzd a bal kezeddel az ellentétes irányba. Majd engedd le a karod, emeld fel a bal kezed, fogd meg a jobb kezeddel a bal könyököd, tenyér a lapockák között, és így húzd az ellentétes irányba a bal könyöködet. Ez a mozdulat a tricepszet nyújtja. Majd cseréld meg a kartartást, bal kézzel fogd a jobb könyököd, jobb tenyér a lapockák között, nyújtjuk a tricepszet. Majd engedd le a kezeket, kulcsold a kezeket a tarkódon, döntsd a fejed előre, engedd a kezed, a karod súlyát a tarkóra nehezedni, érezheted a nyúlást a nyakad hátsó részében, a felső háti szakaszban, a gerinc melletti izmokban. Majd gyere vissza középre, nyújtsd előre a jobb karod, fordítsd kifelé a tenyered, és a bal kézzel húzd a tenyered hátra. Másik karral is végezd el a gyakorlatot. Rázd le a kezeket a csuklód, és pillangó pózzal fogjuk folytatni a talajon. Érintsd össze a lábfejeket, külső talpélek érnek össze, húzd olyan közel a lábfejeket a testedhez, amilyen közel csak tudod, kulcsold a lábfejeken a kezeket, hát egyenes vállak lazák, és így tartjuk a pózt 3 mély lélegzetig.
Majd kezd el a térdeket felle mozgatni, nyitjuk a csípőt. Majd állítsd meg a mozdulatot, belégzés, és a kilégzéssel egyenes háttal, egyenes derékkal dőlünk előre. A nyaka fej, a gerinc természetes folytatása. Ne hajtsd előre a fejed, illetve ne legyen törés sem a nyakadba. Mint hogyha egy tükör lenne magad előtt a talajon, és megnéznéd magadat a tükörben. Majd a következő kilégzésre gyere vissza középre, tedd a tenyereket a térded, ahogy a combot külső oldalára, és a kezek segítségével bontsd a pózt. Navászanával, csónakpózzal fogjuk folytatni. Kórizmokból fogjuk megtartani a pózt. Hozd fel a lábakat hajlítva magad előtt, az alsó lábszár a combokkal derékszöget zár be, illetve a combok is a felső testtel. Ezeket a derékszögeket tartsuk meg majd a póz során is. Nyújtsd a karokat magad előtt, belégzés, majd kilégzésre emeljük a lábakat. Az alsó lábszár merőlege párhuzamos a talajjal. A karokat comb középvonalában nyújtva, a tenyerek befelé néznek. A hát egyenes, a vállakat engedd le a fülektől. Figyelj a mély hasi légzésre. Majd a következő kilégzéssel nyújtsd ki a lábakat. Hogyha ez az ászana így nem szerepel a gyakorlásodban, akkor tartsd tovább is a hajlított lábú verziót. Majd a következő kilégzéssel bontsd a pózt, és helyezkedjünk el hasonfekvésbe. A kórizom erősítő gyakorlatot kompenzáljuk az első vonal megnyújtásával. Kobra típusú gyakorlatokkal fogjuk folytatni, alacsony kobrával vagy szfinx pózzal fogjuk kezdeni. Hasonfekvésben helyezkedünk el, a kézfejek a fej mellett, a könyökök a vállak alatt. Zárd a lábakat, vagy maximum csípőszélességben nyisd őket. Aktívak a lábak, feszes a farizom, belégzés, vagy a kilégzésre emeljük a felső testet. Az alkarok párhuzamosak, a tekintet előre néz, a vállakat húzzuk hátra, lapockákat közelítjük, keresztcsontot, szeméremcsontot préseljük a szőnyegbe. 3 mély lélegzetig tartjuk a pózt. Majd a harmadik kilégzéssel engedd vissza a felső tested a szőnyegre, kulcsold össze a kézfejeket, formálj be őjük egy párnát, és tedd le a homlokod. Így pihenünk 3 mély lélegzetig. Majd kobrával, bhujangászanával folytatjuk. Hozd a tenyereket a vállak alá, a könyököket, karokat szorosan hozd a törzs mellé. Aktívak a lábak, belégzés, kilégzésre emeljük a felső testet. Kéztöveket préseljük a szőnyegbe, vállakat húzzuk hátra, lapockákat közelítjük. A könyök vénás része előre néz. Szeméremcsontot, keresztcsontot préseljük a szőnyegbe. Ezeket a kobra típusú gyakorlatokat akkor is végezheted, ha esetleg porckorong-sérved, porckorong problémáid vannak, és nem okoznak fájdalmat. Majd kilégzésre engedd vissza a felső tested, engedd a karokat a törzs mellé, és az egyik oldalra fordítsd a fejed, így pihenjünk most 3 mély lélegzetig. Majd gyere vissza. Szöcske variációval folytatjuk. Zárd a lábakat, forgasd hátra a vállakat, kulcsold a kezeket hátul a derekad mögött. Belégzés, majd kilégzésre emeld a lábakat és a felső tested is. Húzd hátra a karokat, húzd hátra a vállad, nyisd a mellkast. Így tartjuk 3 mély lélegzetig.
Majd a harmadik kilégzéssel engedd vissza a felső tested, és most a másik irányba fordítsd a fejed. 3 mély lélegzetig így pihenünk. Majd pedig így pózzal folytatjuk. Hajlítsd a lábakat, forgasd hátra a vállakat, kezekkel fogd meg a lábfejeket, belégzés, és kilégzésre homorítunk. 3 mély lélegzetig tartjuk a pózt. Figyelj arra, hogy a lábak párhuzamosak maradjanak, térdek ne forduljanak ki. Tekinted előre néz, nyitjuk a mellkast. Majd a kilégzéssel engedd vissza, nyújtsd a lábakat, és ülj hátra balászanába, jól nyújtózzunk meg. Majd szép lassan, csigolyáról csigolyára gördüljünk fel, és egy tevepózzal, usztrászanával folytatjuk. Helyezkedj el a térdeken, lábak párhuzamosak, hagyhatod rüsztön is a lábfejeket, vagy lábújra is támaszthatod őket, így könnyebben eléred a sarkadat. Forgasd hátra a vállakat, fogd meg a sarkakat, és told ki a csípőd, nyisd a mellkast. 5 mély lélegzetig tartjuk így a pózt. A fejedet nem muszáj hátrahajtani, meg is tarthatod, hogyha így kényelmesebb számodra. Told előre a csípőt, nyisd a mellkast, lélegezz mélyeket. Majd az 5. kilégzéssel hozd a tenyereket a derekadra, és így egyenesedj fel, majd ismét nyújtózz meg balászanába. Majd gördülj fel, gyere vissza egy kényelmes ülő pozícióba, és gerinccsavarással fogjuk folytatni. Keresztezett lábú ülésben ülünk, belégzésre emeljük a karokat, kilégzésre fordulunk jobbra, bal tenyér a jobb térdünkön, jobb kéz hátul a derekunk mögött a szőnyegen, belégzésre egyenesítjük a gerincet, majd a kilégzésre csavarodunk. Minden egyes belégzéssel, fejtetővel felfelé törekszünk, egyenesítjük a gerincet, míg minden egyes kilégzéssel egyre mélyebben belemegyünk a csavarodásba. Tekintet a jobb váll felett hátra néz. Majd a következő kilégzéssel gyere vissza középre, belégzésre ismét emeljük a karokat, kilégzéssel fordulunk balra, jobb tenyér a bal térdünkön, bal kéz a derék mögött a szőnyegen támaszkodik. Belégzésre nyújtózunk, kilégzésre csavarodunk. Figyeljünk továbbra is a mély hasi légzésre. A jobb kezünkkel tudjuk segíteni a csavarodást azzal, hogy toljuk el a bal térdünket magunktól. Majd gyere vissza középre, belégzésre emeljük a karokat, nyújtózzunk meg felfelé, majd a kilégzésre engedjük le vissza. Csavarpózzal fogjuk folytatni, ezzel már egy mélyebb csavarodást fogunk kivitelezni. Az egyik lábunkat magunk előtt hajlítsuk be, a másik lábunkat hozzuk keresztbe át rajta. Figyelj arra, hogy mindkét ülőcsontod a szőnyegen legyen. Amennyiben ez így számodra nem kivitelezhető, akkor az alul lévő lábadat nyújtsd ki, és így végezd a csavarodást. Ellentétes könyök az ellentétes térdünkön, a tenyér a combon, belégzés, majd a kilégzéssel ismét csavarodunk. A bal kéz magunk mögött, a derék mögött a szőnyegen támaszkodik, vagy a derék köré is csavarhatod, ahogy neked most kényelmesebb. Tekintet a bal váll felett hátra néz.
Belégzéssel egyenesítjük a gerincet, kilégzéssel mélyítjük a csavarodást. A következő kilégzéssel gyere vissza, cseréljük meg a lábtartást, és a másik oldalra is kivitelezzük az ászanát. Jobb láb keresztbe a bal lábon, jobb talp a szőnyegen, mindkét ülőcsont a szőnyegen. Belégzés, majd a kilégzéssel csavarodunk. Bal könnyék a jobb térden, bal tenyér a jobb combon. Kilégzésre mélyítjük a csavarodást, belégzésre egyenesítjük a gerincet, jobb karunkat a derék köré is fonhatjuk ezen az oldalon is. Tekintet a jobb váll felett hátra néz. Mély hasi légzésre figyelünk. Majd a következő kilégzéssel bontjuk a pózt. Janu Sirsasana, félfiatalító pószt, vagy fej a térdhez pószt fogunk kivitelezni. Nyújtsuk ki a jobb lábunkat magunk mellett oldalra a szőnyegen, a bal láb pedig hajlítva, a jobb lábra merőlegesen magunk előtt. Jobbra fogunk majd dőlni a jobb láb vonalában, a bal kezünkkel pedig nyújtózunk. A bal kézzel törekszünk arra, hogy megfogjuk a jobb láb külső talpélét, vagy a jobb lábszár külső oldalát, ezáltal a gerinc melletti bal oldalban fogjuk érezni a nyújtózást. Figyelj arra, hogy mellkassal közelíts a combokhoz, ne pedig a homlokot próbáld a térdedhez érinteni, a hátad maradjon egyenes. Minden egyes kilégzésre mélyítsd az ászanát. Menj bele egyre mélyebben és mélyebben a pózba. Majd a következő kilégzéssel szépen lassan gyere fel, nyújtózz bal karoddal, gyere vissza középre, védj egy mély lélegzetet, majd pedig elvégezzük az ászanát a másik oldalra is. Bal lábat nyújtjuk ki magunk mellett a szőnyegen, lábfej visszapipálva, aktív a hátsó vonal, jobb láb a törzs előtt hajlítva, a bal lábra merőlegesen. Belégzés, majd kilégzéssel indulunk balra, dőlünk a bal lábunk felé, majd pedig a következő belégzéssel hozzuk a jobb kart, és nyújtózunk a jobb kézzel, törekszünk a bal láb külső oldalát elérni. Érezzük a nyúlást a gerinc melletti jobb oldalban. Mellkassal közelítünk a combunkhoz. Kilégzésekkel mélyítjük az ászanát. Minden egyes kilégzéssel egyre mélyebben bele tudunk menni az ászanába. Egyre jobban érezzük a jobb oldalban a nyúlást. Közben a bal láb végig aktív, lábfej visszapipálva. Majd a következő kilégzéssel szép lassan kezdjük el bontani a pózt. Nyújtózunk a jobb karunkkal. Gyere vissza középre. Védj egy mély lélegzetet.
majd pedig Pasimottanászanához készülünk. Fiatalító póz, vagy zárt lábú ülésből előrehajlás. Lábak zárva, lábfejek visszapipálva, aktívan tartjuk szintén a hátsó vonalat. Mély belégzés, pici hátrahajlás, majd a kilégzéssel, mellkassal közelítünk a combokhoz. Kezekkel megfoghatjuk a lábfejeket, külső talpéleket, bokát, lábszárat. Figyelj arra azonban, hogy ne a kezekkel húzd magadat, hanem a hátsó vonalból, derékból told előre magadat. Hát egyenes, mellkassal közelítünk a combokhoz, a fejet ne hajtsd előre, ne legyen púposodás a hátadban. Lélegezz mélyeket, minden kilégzéssel mélyítsd a pózt. Érezd a hátsó vonalban a nyúlást. Majd a következő kilégzéssel szép lassan, csigolyáról csigolyára ülj föl. Mély belégzés, jönnek a karok, pici hátrahajlás, majd hozd vissza a kezeket imatartásba, harmonizáljunk egyet. Majd pedig támaszkodj meg a tenyerekkel a vállak alatt, belégzés, kilégzésre pedig told fel a csípőd fordított deszkatartásba. Kompenzáljuk az előrehajlásokat egy hátrahajlással. Told fel a csípőd, majd a kilégzéssel gyere vissza a szőnyegre. Hanyatfekvésben fogunk elhelyezkedni a szőnyegen, és gerinccsavarással folytatjuk. Nyújtsd a karokat, oldalsó középtartásban a törzs mellett, belégzés, majd a kilégzéssel a páros térded tedd le jobb oldalra, és forgasd a fejed bal oldalra. 5 mély lélegzetig tartsd így a pózt. A jobb kezed a térdekre helyezheted, ezzel intenzívebbé teheted a csavarodást. Figyelj a mély hasi légzésre. Majd a következő kilégzéssel először hozd vissza a fejed, majd pedig a térdeket. Helyezkedj el ismét középen a szőnyegen, belégzés, majd kilégzéssel tedd le a páros térdet a bal oldalra, és forgasd a fejed jobbra. 5 mély lélegzetig tartjuk a pózt ezen az oldalon is. Bal tenyered ráhelyezheted a térdekre, ezáltal intenzívebbé teheted ezen az oldalon is a csavarodást. Majd a következő kilégzéssel fordítsd a fejed vissza, majd hozd vissza a lábakat is, belégzés, majd kilégzéssel karold át a lábakat, és a felső tested is emeld fel, homlokkal közelíts a térdekhez. Hintázz jobbra-balra, majd a kilégzéssel tedd vissza a felső tested a talajra, hozd a tenyereket a térdekre, és így végezz el egy pár térdkörzést, masszírozd át a gerinced alsó szakaszát, a derekad, majd a másik irányba is végez körzéseket. Az
Az alsó gerinc szakaszt masszírozzuk. Majd állítsd meg a mozdulatot, belégzés, és még egyszer kulcsold át a térded a karokkal, homlokot közelíts a térdedhez, majd pedig a kilégzésre tedd le a felső tested a talajra, nyújtsd ki a lábakat, és helyezkedj el kényelmesen a szőnyegen, savászanában a relaxációhoz. Hátunkon fekszünk, lábak kis terpezben, lábfejeket engedd lazán kifelé fordulni. Karok a test mellett pihennek, tenyerek felfelé néznek. Védj egy mély lélegzetet, majd a kilégzéssel engedd a tested súlyát a talajra nehezedni. Figyelj a légzésedre, figyelj befelé, most nincsen semmi dolgod. Kapcsold ki a külvilági gondolatokat, ne gondolj a múltra, sem a jövőre, csak a jelen pillanatra hozd a figyelmed. Ha esetleg egy kósza gondolat mégis megzavarna, a kilégzéssel engedd tovább úszni, és a légzésed segítségével hozd vissza a figyelmed a jelen pillanatba, a mostba. Majd alulról felfelé haladva lazítsd el a testedet. Laza a lábfej, laza a vádli, lazák a combizmok. A csípő kényelmesen pihen a szőnyegen, a gerincen nincs teher. Laza a has, a mellkas, laza a váll, lazák a karok. Laza a nyak, laza az állkapocs, a nyelv kényelmesen pihen a szájüregben, laza a szemkörnyéki terület, kisimul a homlok. Laza a hajas fejbőr, a fejtető. Figyelj befelé, érzel-e még valahol feszültséget a testedben. A következő mély belégzést irányíts tudatosan oda, és a kilégzéssel engedd el ezt a feszültséget. Figyelj a légzésedre, figyeld meg a levegő útját, ahogy orron át belép a szervezetedbe, és a mellkason keresztül leír a hasba. Ugyanezen az úton távozik has, mellkas, kulcscsont, orr. Minden egyes belégzéssel a tiszta pránát, energiát juttatod a szervezetedbe, mely feltölt és megtisztít, még minden egyes kilégzéssel elengedjük azt, ami már nem szolgál minket. Védj egy mély lélegzetet, és a hosszú, elnyújtott kilégzéssel engedd el ezeket az érzéseket, gondolatokat, félelmeket, aggályokat. Érezd, ahogy megkönnyebbülsz. Majd ezek helyére, az érzések helyére a következő belégzéssel érkezik a hála, a szeretet, melyek boldogsággal töltenek el. Rengeteg dologért lehetsz hálás az életedben. Vedd számba ezeket a dolgokat. A hála érzése növeli az energiaszintedet. A szeretet energia a következő belégzéssel a mellkasba áramlik. Érezd, ahogy melegszik a mellkasod. Vizualizálhatod, hogy a gyógyító fehér fény a mellkasodtól indulva
szétárad az egész testedben, és a testeden túl az aurádat is feltölti. Figyeld meg, hogy érzed most magadat ebben az ellazult állapotban. Tudatosítsd magadban, hogy ezt az állapotot te teremtetted, te hoztad létre, a mély belégzéssel, és hosszú elnyújtott kilégzéssel, és a légzésre való tudatos odafigyeléssel. Vidd magaddal ezt az érzést a relaxáció utánra is. Majd kezd el érezni tested körvonalait. Mozgasd meg a kézujjakat, lábujjakat, bokát, csuklót. A következő mély belégzéssel szorítsd ökölbe a jobb kezedet, spiccbe a jobb lábadat, és a kilégzéssel engedd el. Majd a következő mély belégzéssel szorítsd ökölbe a bal kezedet, spiccbe a bal lábfejedet, és engedd el a következő kilégzéssel. Majd a belégzéssel mindkét kezed, mindkét lábad szorítsd ökölbe, illetve spiccbe, és a kilégzéssel engedd el. Zárd a lábakat, karokat nyújtsd a fejed felé, és lábakkal lefelé, karokkal felfelé jól nyújtózd meg. Majd fordulj jobbra, gyermekpózba. Fordulj át a bal oldaladra. Fordulj vissza ismét jobbra. Karod nyújtva lehet a fejed alatt, tenyér nézhet felfelé, akkor az égiek energiájával töltődsz, illetve lefelé, akkor földanya tölt fizikai energiával. Majd pedig a kezek segítségével ülj fel oldalra. Gyere vissza gyémánt pózba, ahogy az órát kezdtük. Harmonizálj, dörzsöld össze a tenyereket, dörzsöld össze őket jó melegre, s vidd fel ezt az energiát a szemekre, a fülekre, a torokra, a mellkasra, a hasra, a derékra, és végig az egész testeden. És köszönd meg magadnak, hogy az egészséges gerinc jegyében jogáztál egyet, és én is köszönöm nektek. Namaste!